A kisebb vidéki benzinkutak heteken belül csődbe mehetnek a meghosszabbított üzemanyagárstop miatt, mert nem tudják megtermelni a veszteségük kompenzációját. Erről a Magyar Ásványolaj Szövetség főtitkára beszélt híradónknak. A Jobbik újra benyújtatja a parlamentnek a már korábban leszavazott javaslatát, vagyis hogy csökkentsék az üzemanyagok jövedéki adóját. Az árstop itt is bevált, ezért további három hónappal meghosszabbítjuk. Évértékelő beszédében jelentette be a miniszterelnök, hogy május közepéig meghosszabbítják az üzemanyagárstoppot. Jelenleg a benzin literenkénti átlagára a benzinsapka nélkül 510, a gázoláé pedig 530 forint lenne. Örülök neki, mert nem kell többet fizetni. Az adóját kéne csökkenteni, nem a benzinkutasokkal kiszúrni. Prémium kategóriát vásárolom, nem érint. A Magyar Ásványolaj Szövetség főtitkára azt mondta, sok kisebb benzinkút csődbe mehet a meghosszabbítás után. Vannak olyan töltőállomások, vidéki töltőállomások, akik már az áru átvételének pillanatában veszteséget könyvelnek el, tehát 480 forintnál drágábban szállítják oda számukra a kútra az üzemanyagot. A kormányzat elvesztette az uralmát a gazdaság fölött. A DK gazdasági szakértője szerint az ársapka bevezetése csupán kampányfogás. Viszont az olcsóbb üzemanyag miatt Szlovákiából egyre többen járnak át tankolni Magyarországra, ami akár készlethiányt is eredményezhet. A magyar benzinkutak ezen az áron már most veszteségesek, ha itt tömeges tankolás lesz egy személyautó vonatkozásában. Másrészt ezt megszagolják majd a nagy üzemanyagtartállyal rendelkező kamionok is, akkor gyakorlatilag egyrészt kifosztják a kutakat, lehet áruhiány. Ha valaki 20 000 forintért tankol, annak 10 000 forint az államkasszába megy. A Jobbik parlamenti képviselője híradónknak azt mondta. Azt javasolták korábban az országgyűlésnek, hogy csökkentsék az üzemanyagok adóját. De ezt a Fidesz leszavazta. Most újra próbálkoznak. Ezeket csökkenteni kell. Adót nem akar csökkenteni a kormány, és most egy olyan intézkedést hozott újra, ami bár jól kommunikálható, viszont jól mutatja, hogy május közepéig tervezi, hogy pusztán kampányfogásról szól. Legyen mindenki tisztában azzal, hogy a kormány adót nem akar csökkenteni, pedig ez az egyedüli reális megoldás. A szakértők azt mondják, hogy május 15-e után az üzemanyagok ára akár 70 forinttal is emelkedhet.